Mindenmentes rántott sajt. Sokan el se hiszik, pedig tényleg létezik. A rántott sajt az egyik legnagyobb klasszikus. Sokan mégis úgy gondolják, hogy tejmentesen és gluténmentesen nem lehet ugyanazt az élményt visszaadni. A mindenmentes bistróban viszont pont ezt szerettük volna bebizonyítani. Az újra állandó kínálatba kerülő rántott növényi sajt kívül ropogós, belül krémes, és pontosan azt az élményt adja, amit a klasszikus rántott sajttól várnál. A különbség csak annyi, hogy gluténmentes bundában készül, és hagyományos sajt helyett növényi alapú sajtot használunk hozzá. Így azoknak is alternatívát jelenthet, akik glutén és tejmentesen étkeznek, vagy egyszerűen kipróbálnának valami újat. Mellé természetesen friss köret jár, így egy teljes értékű, laktató fogásról beszélünk, nem csak egy kompromisszumos helyettesítésről. Te bevállalnád a növényi sajtból készült rántott sajtot? Írd meg kommentbe, és gyere el, kóstold meg a mindenmentes bistróban!